Sziasztok! Ebben a videómban azt mutatom meg, hogy hogyan kell letölteni a GTA San Andreas-t. Először is csináljunk egy külön mappát, amiben a játékot fogjuk helyezni. Én már meg is csináltam a programon, vagyis a mappát, de ti meg is csinálsátok. Ja, az második dolgunk az, hogy megnyissunk egy böngészőt. Nyissunk meg egy böngészőt, és menjünk fel erre az oldalra. http://www.megaupload.com/y2rf10. Erre fel kell mennünk. És itt láthassuk, hogy ezt a valamiszerűséget kiadja. Hát itt van, hogy mennyit foglal, itt van, hogy GTA San Andreas, RAR, és nekünk most itt kiüt egy kódot, és be kell ütni nekünk. Hangütővel. Na, aztán beütöttünk, menjünk a download file-ra. És itt megint lássuk, hogy lesz egy ilyen premium download, és lesz itt, hogyha lejjebb megyünk, ilyen, hogy fog itt lefele számolni. És meg kell várnunk, míg leszámol, és csak akkor kezdhessük el tölteni GTA San Andreas-t. Menjünk arra, hogy regular download, és ez itt nekünk elkezdi tölteni. És akkor várjuk meg, míg letölti. És itt, hát, láthassuk, hogy elkezdi tölteni, de én most ezt nem töltöm le, hanem, mert nekem már megvan. Megszakítom, és ha nektek már letöltötte, akkor ti nyissátok meg. Így. És akkor ezt a valamiszerűséget nektek kiadja. Ez az összes minden. Láthassuk, hogy ez lesz a játék, hogy GTA.exe, ez az exe file, de hát most akkor nektek ezt ki kell bontanatok, nyomjatok arra, hogy extract to, és válasszátok ki a mappát, amit legelőször csináltatok. Én ide csináltam a mappát, GTA, és akkor ahol kiválasztatok, okézzátok le, és várjátok meg, míg kibontja teljesen. Én nem mondom ki, nekem már ki van. Ha kibontotta nektek, akkor menjetek bele, és én nem ide bontottam ki, nem ide. És mindig rá kell lesz nektek menni erre, hogy GTA SA. Ez lesz, és ez lesz a játék. Szia!